a mellette lévő atomtöltettel rendszeresen fog majd gondoskodni a pécsi közvilágításról. És amit tudjuk, Pécs nem egy akármilyen város, Pécs önerőből fogja mindezt megoldani. Mert ahelyett, ahogyan a másik városokban tették volna, nem támogos pályázattal túlról. Konkrétan hitelfelvétellel oldották meg ezt a problémát, és így aztán most már Tiborcnak panaszai nincsenek. És kérem, ez egy olyan zsánerszobor, amit le lehet önteni liszttel. Sőt, liszttel leönteni ajánlatos is. Nem ám úgy, mint azt a másikat, amelyik itt van a Király utcánál. Kisfiú, vigyázz, ne vegyél levegőt, mert jön a liszt. Az a másik ügy, mint tudjuk, az jogerősen garázdaságnak lett ítélve. Ezt az ügyet sem fogjuk azonban annyiban hagyni, és nagy valószínűséggel Strasbourgban fog végződni ez a történet. Hát akkor mindenki csodálja ezt a kiváló szobrot, amely közalkotásból készült, ugyanolyan nem tudok fölmászni a bokám miatt. Mint Flígő Sándor Vörös. Pedig leönteném. Itt van Tibor, a lámpanyújtogató.